Informatika a gyakorlatban. Ubuntu a jelszóháziren. Nézzük a jelszóháziren beállításait. Ehhez viszont szükségünk lehet egy kapcsolódó csomag letöltésére és installálására. Sudo apt-y install lippam pv quality jelszót kér, aztán letölteni és telepíteni, de amint látható, nekem a legújabb verzió volt föltelepítve. Nézzük, milyen beállításai vannak. Nano LTC login deps. Gurulunk lefelé a dokumentumban mindaddig, amíg jelszóval kapcsolatos beállításokat nem látunk. Amint látható, 3 jelszó beállításunk van. Az első szerint 99.999 nap múlva fog a jelszó lejárni, vagyis körülbelül 273 év múlva. A második szerint a jelszó lejárata minimum 0 nap kell, hogy legyen. A harmadik pedig azt mutatja meg, hogy a jelszó lejárata előtt 7 nappal a rendszer üzenetet küld. Miután ezt megtekintettük, kilépünk. Ctrl+X. Következő lépésként a jelszóházi renddel kapcsolatos beállításokat tekinthetjük meg. Nano LTC Security PV Quality.conf. Amint látható, számos beállítási lehetőségünk van. Ezek a beállítási lehetőségek jelenleg inaktívak, ami azt jelenti, hogy az alapértelmezéssel működnek. Nézzük, melyek a fontosabbak. Ez a beállítás azt mutatja meg, hogy az előző jelszóhoz képest hány karaktert kötelező módosítani. A második beállítás azt mutatja meg, mennyi legyen a jelszó minimális hossza. Amint olvasható, minimum 6 karaktert célszerű beírni. A következő beállítás azt mutatja meg, hogy hány darab számjegy szerepeljen a jelszóban. Abban az esetben, ha nullás értéket találunk itt, akkor nem kötelező számnak szerepelnie. A következő beállítás azt mutatja meg, hány darab nagybetű szerepeljen a jelszóban. Abban az esetben, ha ennek az értéke nulla, nem kötelező nagybetűt szerepeltetnünk. A következő beállítás azt mutatja meg, hány darab kisbetű szerepeljen a jelszóba. Abban az esetben, ha ennek az értéke nulla, nem vagyunk kötelesek kisbetűt szerepeltetni a jelszóba. A következő beállítás azt mutatja meg, hány darab egyéb karakter szerepeljen a jelszóba. Abban az esetben, ha ennek az értéke nulla, nem kell, hogy egyéb karakterek is szerepeljenek. A következő beállítás azt mutatja meg, hogy a jelszavunkban hány különböző típusú karakter szerepeljen. Abban az esetben, ha ennek az értéke nulla,
akkor ránk bízza a rendszer, hány különböző típusú karaktert szerepeltetünk. A következő beállítás azt mutatja meg, hogy ugyanazt a karaktert hány alkalommal szerepeltethetjük egymás után. Abban az esetben, ha ennek az értéke nulla, akkor ránk bízza a rendszer ennek a szerepeltetését. A következő beállítás azt mutatja meg, hogy ugyanabból a karakterosztályból hány karakter szerepelhet egymás után. A következő beállítás azt mutatja meg, hogy a jelszó leíró mezői közül szerepelhet-e bármelyik a jelszó tagjaként. A következő beállítás azt mutatja meg, hogy figyelje a rendszer azt a könyvtárat, amelyet mi helyeztünk el a jelszók tárolására. Abban az esetben, ha ennek az értéke nagyobb, mint nulla, akkor a rendszer figyeli ezt a könyvtárat. A következő beállítás azt mutatja meg, figyelje a rendszer a felhasználó név szereplését a jelszóban. Abban az esetben, ha ennek az értéke nagyobb, mint nulla, akkor figyeli. A következő beállítás azt mutatja meg, figyelje a rendszer a felhasználó név valamely részfényének a megjelenését a jelszóban. Abban az esetben, ha engedélyezzük ennek a figyelését, kötelező az előzőt is engedélyezni. A következő beállítás azt mutatja meg, hogy a fenti beállításokat rákényszerítjük-e a felhasználókra. A következő beállítás azt mutatja meg, hogy abban az esetben, ha a felhasználó eltévesztette a jelszavát, hány lehetőséget adunk neki a próbálkozásra. A következő beállítás azt mutatja meg, hogy mindezen beállításokat rákényszerítjük a rútra is. A következő beállítás azt mutatja meg, hogy mindezeket a fenti beállításokat nem kényszerítjük rá azokra a felhasználókra, akik már korábban léteztek. Ezek voltak a jelszóházi rend legfontosabb beállításai. Ha újabb videókat szeretnél, kérem iratkozz föl!